Üdvözlök mindenkit! Oké, ezt jó tudni. Szóval, ez itt a Game Dev Tycoon sorozatnak a második epizódja, melyben remélhetőleg haladunk előre a játékban. Én meg ugye Snack vagyok, csak egy kicsikét szélszórtan kezdtem el ezt az egészet, de nem baj, majd a végére összeáll a dolog, stb. Szóval, gyerekek, ott tartottunk, hogy a Zombies from Your Brain-t levették a piacról. Ezt sajnálattal konstatálom, csak nem tudok beszélni. Csak egy hekkelős játékot, majd hogyha kigotoltok. Egyébként, hogy milyen volt az első, nem első hét, hanem úgy a harmadik hét talán? Nem, szóval milyen volt a hetetek az iskolába, meg milyen volt, meg minden, szóval mindent lehet leírni nyugodtan. Az a lényeg. Nem tudok beszélni, nem baj. Majd a videó végre bele fogok jönni, higgyétek el. Van ma játékmotorunk? Csináltunk ma játékmotort, vagy nem csináltunk még játékmotort? Restaurant, de elfelejtettem. Igen, csináltuk a gamekort. Jó. Akkor mit mondunk, egy hackelős szimulátort. Hacking all the time néven, méghozzá a fiatalok szeretnek hackelni PC-n, mert PC-n olyan jó dolog hackelni. Szögapoly kérdés, álljen kérdés hackelőjáték. Jó, egy szimulátorban, mint tudjuk, a történetnek semmi izéje sincsen. Hú, gyerekek, elfelejtettem a motor, ugye a játék mellett fontosabb egy szimulátorban. Szerintem a játék mellett sokkal fontosabb. Mint a motor, úgyhogy most a játék mellett adunk többet. Aztán lehet, hogy megszívom ezzel a döntésemmel. És megjelent a Master 5. Aki tudja, hogy a Master 5 az minek a megfelelője a való világban, a való életben, az nyugodtan szól, erre kell. Jó, eminek jónak kéne lennie, párbeszédekre azért toljuk, mert mégis egy hackelős játékról van szó. A felüldözet meg igazából kevésbé fontosabb. Ja, lesz ami lesz. Gyúvás a képernyőm. Na mindegy, majd ezt később olvasolom. Szóval, húha, szerintem a grafika fontos, utána a világdizájn, aztán meg a hang egy hackelős játékhoz hozzámérve. Egy. Nézzük, mit alkotunk. Fú, majd nem is tudom, hogy mik voltak a rekordok eddig. Jó, én most nem érnek el. 18, az biztos, hogy izé lesz. Ezt hallottatok? Ja, basszus, ez az izé telefonom volt. Hups. Hups. Akkor ezt gyorsan intézzük. És... elintéztük. Szóval, befejezés. Mondom, befejezés. Nyinikére, 17-20. Na, ez rekord. Na, akkor itt lesz valami, gyerekek. Ha mindenből rekordot csináltok, akkor jegyezzétek meg, hogy az esetek 90%-ában valami rohadt jót alkottatok. Vagy... csak... na, az jutok van. Na, mit tippeltek? Én tippelek egy nyerő 8-ast. Na, létszi. Hát ez egy 6. Ez 6. Kettőben maradt le attól, amit vártam. Nézzük, a rajongók száma csökken, vagy nő? Na nő, oké, akkor még nincs lesz annyira. Na. Ez esetben gyorsan csak egy játékrendest, majd... az a gáz, hogy nem tudom, hogy a Gamecore-ban mi van benne. Alkalmi játékok, jó, akkor az gyorsan kikutatjuk majd az alkalmi játékokat. Bár azokat nem ismerem. Őt még sose csináltam. Jó, a fiatalok nem szeretnek hackelni, úgy érzem. Jó, kutassuk az alkalmi játékokat. Vagy... ó! Egy törit! Csináljunk egy töri stratégiai játékot! Gyerünk, kutass gyorsabban, léci! Akarok egy töri stratégiai játékot! My life is the history!
vagy My Life is a History. Mind a kettő tökéletes. Ugye bár? Meg persze az Ego is jó, de az egy másik dolog. Jó, csak egy új játékot, méghozzá Törit. Egy stratégiai játékot. Méghozzá, lehet, hogy most egy bealatszolott az a kis kábel modoszkálás a mikrofonom miatt. Mindegy. Egy stratégiai játéknak. Nem is, legyen. Stone. Nem. Age of nem tudom. Age of gyerekek, vibe-ba vagyok. Age of megvan. Lehet, hogy létezik már ilyen játék. Én nem hallottam róla. Jaj, nem, PC-re. Illetve a Gamecore-ra. RAL. Kérdésed. Hát igazából belegondoltak, és stratégiai játék az ma a napság is kérdés, szóval. A játék mert nagyon fontos. A sztorira is fektessünk egy kis időt. Nem kell olyan nagy sztorinak lenni egy Age of Civilization-nek. Apróban gyerekek, szerintem fogok játszani az Age of Empire-rel. Nem tudom miért, de most kedvet kaptam hozzá. Ettől. Hát az Age of Civilization-től, mert én gondolkodtam rajta. Jó, párbeszéd nem annyira fontos, pályadizájn rohadt fontos, illetve az EMI is fontos, de szerintem a pályadizájn fontosabb, mint az EMI. Jó. Nem tudom, majd maximum javítunk rajta még. Gameling, megjelenik a Gameling, az első hordozható cucc. Okés. A telefonok ennek a izéje. Előfutára, az. Nem tettem a szót. Jó lesz, köszi. A grafika nem fontos, világdizájn rohadt fontos, és a hang is fontos. Bár nem tudom, hang vagy a grafika, hang vagy a grafika, hang vagy a grafika, hang vagy a grafika, hang vagy a grafika. Hang. Úgy. Lesz, ami lesz, majd a jövő eldönti, hogy mit alkottam. Mondjuk ez egy mindenképpen okos maxolálás volt, mert a jövő mindenképpen eldönti, mit alkottam, csak... Na mindegy, ezekben nem kéne belemennem szerintem. Ó, 19-18, és megjelent a Gameling. Na. Ez egy dizájnban jól kinéző játék, úgyhogy... Vagy dizájnban több erőforrás, időt belefektetett játék. Nézzük! Age of Civilization 10! 10! Hell yeah, 10! 9! Cseszd meg! Bocsánat. Ez nem jó. És 50 000! 75 000! 75 000 az első héten! Vágjátok gyerekek, hogy jön a money? 100 eladott példány. Nem költözünk még. Jó. Most már. A bűvös 7-0. 6-0. Ja. Ó, alig várjátok? Én is alig várom. Jó, akkor én azt mondom gyerekek, hogy ebből a pénzből... Oké, hangra több hangsúlyt kell fektetni, majd ezt jegyezzük meg. Ellenben, kutassuk az alkalmi játékokat. Majd most, hogy van pénzünk. Szeretem a pénzt. Szerintem mindenki szereti a pénzt. Főleg, hogy sok van belőle. Oké. Marketing, tök jó. Tök kifejezhetem az alkalmi játékokat, mert legalább most nem lesz elég kutatási pontom a marketingre. Gyerekek, ezt hogy megmondtam? Na jó. Űr. Megyünk tovább. Űr. Akciójáték. Csak előtte most már tényleg ki kéne fejleszteni azt a izét. Majdnem 2 millió bevétel. Azért ez combos, nem? Csak egy jó játékot kell összerakni. Ez az élet kulcsa. Egy jó játék. Mondjuk azt tényleg lehet a kulcs az életnek.
egy játékot összehetni, és ez ebben meggazdagodhat. Na jó, tegyük bele mono, de nem, azt már tuti, mert... nem tudom, tegyük hozzá. Game board. Nem tudom, miért ilyen szarnákat adok, majd a következő motornak már jobb nem lesz. Remélem, hogy nem ugyanazt a motort csinál meg csak kétszer egyébként. Mert az a baj, hogy van rá lehetőség, vagy esély. Aha. Hoppá. Két hónapon belül, azt nem várom meg az új játékig. Előtte kidobunk egy játékot. De most valamit izére kéne kidobni. Nem PC-re. Vagy maradjunk PC-nél? Ja, PC-nél maradunk. Két érdekel. Gameboard elkészült. Jó. Akkor kegyüljetek a gameboard. Rá még pedig egy akció... űrakció játék. Egy szimulátor? Egy űrszimulátor. Ki ne gondolta volna, vagy ki nem gondolta. Nem tudok beszélni. Gyerekek, és még össze kell hangolnom. Legyen ez. Master 5-re. Úgyis kivonják a piacra nem sokára, úgyhogy igazából mindegy. Na, egy űrszimulátor. Ugye nem szimulátort csináltunk, nem jó, oké. Fektessünk többet erre és kevesebbet erre. Vagy a motorra fontosabb? Nem, az izénél fontosabb, egy akciójátéknál. A motor játékmenetnél. Legalábbis a játék szerint. Bár szerintem azért a játékmenetnek jobbnak kéne lenni, mint a motornak, de... Egyéni vélemény. Te hallottak. A Facebookért meg mély elnézésemet kérem. Ez van, hogyha az ember hibázik. Vagy elfelejt limitálni valamit. Apropó, Skype-ot sem némítottam még le. Aha, monológás nem volt, jó. Szimulátornál... Tudjátok mit? Toljunk a hangra. És a világdizájnra kevésbé elvégle. Egy igaz, hogy űr, másik pedig az, hogy azért... A szimulátorok nem arról híresek, hogy azért olyan rohadt jól néznek. Jó, persze, nem kukatúra. De azért mégse azok a hi-fi, vagy nem tudom minek mondjam. Értitek, az a rohadtul sok pénzet ráköltve dolog. Egy szimulátor. Na mindegy. Szó. Adjuk ki. Jézusom! Nem költözünk. Legalább egy hetet. 8. Eddig megvan a 7. Kértem. 8. 7. 7,5. Jó volt az is. Az is jó. 2 hónap múlva a G64-nek kidobják a piacról? Fuck yeah, nem érdekel. Jó. Kutatni kéne. Méghozzá egy ilyet. Mert a 3D az mégis jobb, mint a 2D. Legalábbis, bocsánat. Szóval legalábbis tippem szerint. Az a baj, srácok, hogy most egy új technológiát, vagy technikát alkalmazok a játékok felvételére, és innen nagyon tudok vágni benne, és ez megnehezíti azt, hogy az ilyen köhögéseket, meg ilyeneket eltüntessem a játékból, a videóból. Majd meg lesz az oldva, csak még nem annyira a profi a rendszer, úgyhogy ez van, de igyekszünk. Játékmenetet az itt is nagyon fontos, hogy nyomtuk. Jó, az az igazság, hogy kéne még egy olyan, hogy... Nem. Így. Ezt még hozzácsapjuk.
Hoppá, nem olvastam, mennyit tudunk el belőle. Basszus! Csak úgy reflexből elnyomtam, tudjátok, hogy mint ezt például. Na mindegy, akkor még egy pályakészítőt összerakunk. Így. Csak 300 000 bevétel generált az előző majdnem 2 milliós bevétel generáló játékunkhoz képest, és pedig 7 és felkapott 9,75 helyett. Az durva, nagyon sokat számít, úgy néz ki. Jó. Akkor megnézünk egy új játékmotor, de most egy kicsikét combosabbat. Ennek neve pedig az lesz, hogy nem Next Gen, de New Gen Narration. Ja, ez az a New Generation. Nem tudom miért, de most a New Generation nevet adtam neki. Majd aztán kiderül, hogy jól döntöttem el, vagy sem. Apropó, vajon mennyi ideje megy a felvétel? Azt úgy jó lenne tudni. Jó, oké, nagyjából vállom. Olyan 18-19-20 percnél jártunk. Na jó, nem. Ha a következő játékot kijártunk, akkor átmegyünk az új irodába. És akkor az úgy jó lesz. A reményeim szerint. Gyerekek, Age of Empire, ez mit szólnátok egyébként? Nem tudom, nekem hogy most kedvem van Age of Empire-ezni. New Generation-nel kiadunk egy új játékot. New Generation, ne elfelejtsem. Méghozzá most egy kalózós szerepjátékot. Hook Hand, azt hiszem. Nem. Várjunk. Azt hiszem így írják. Black Pearl, a fekete gyöngy. Ezt PC-szel szeretném kiadni, mikor az a New Generation-nel. Oly. Majd aztán a követ... Ne! Elrontottam, gyerekek, nagyon elrontottam. Na mindegy, utoljára akkor egy ilyet még. Szerepjátéknál, hú gyerekek, a játékmenet nagyon fontos. A story szintén fontos, a motor is, meg a játék. Nem tudom. Ez most csak egy tipp, amit én tippelek. Aztán lehet, hogy úgy elrontottam ez az egészet, mint a szar. De majd mindjárt kiderül. Oké. Pályaszerkesztő egy szerepjátékba. Az egy rohadt jó dolog. Jó, a pályadizájnnak rohadt jónak kéne lennie, az aminek tök felesleges, illetve adjunk a párbeszédekre, mert ez egy szerepjáték, ahol ugye beszélgetni kell folyamatosan. Ezért a párbeszédek azok jók legyenek. Na ezt én nagyon szép játékot szeretnék összehozni. Tehát adjunk sokat a pályadizájnra vagy világdizájnra, az örök. Jajjajjaj. Kihagy az agyam. Ez nem jó. Világdizájn, hang, graf. Nagyjából így ereszkedő elrendezésben. Elég érdekes szavakat és mondatokat kerekítek ki szerintem ma. Ez nem sok jót jelent. Na mindegy. Igazából csak az, hogy rég beszéltem így előre, így a bó. Értitek? Tehát így bó előre. Na mindegy. Új kombináció. Nyílt világ. Na ez kellett volna. Ez kellett volna The Black Pearl-ben. Nyílt világ, gyerekek. Mindegy. Attól függetlenül, hogy 9. 10. 9. 10. Gyerekek! Nem rossz! Cseppet sem rossz. Jó, akkor most szeretném a nyílt világot mi hamarabb kikutatni. Egy nap alatt, na jó, majdnem 2 hét alatt 100 000. Az milyen, gyerekek? 200. Oh yeah! Oh yeah! Gyerekek! Sikeresen kifejlesztett egy nyílt világ.
Oké, ez rohadt jól sikerült, gyerekek. Jó, akkor gyorsan nyomunk egy játékjelentést a Black Pearl-ről. Jó, legyen. Új iroda. Gyerekek, az első irodánk. Jó. Innentől fogva felvehetünk majd alkalmazottakat, és sokkal jobban bonyolódhat az egész. Úgyhogy, szerintem ennyi voltam én mára. Ez volt mára a Game Dev Tycoon, igen, illetve a Dark Game Studio. Találkozunk a következő részben. Sziasztok!